Miért jöttem erre a versenyre? Társaság miatt elsősorban. Szeretek futni, szeretem a szép hegyeket, ezért. Jó reggel! Jó reggel! Nekem ez az első ilyen 65 kilométeres, ez a legtöbb. Szintben is azért elég komoly, ez a 3000 méter, úgyhogy nekem kihívás lesz, és izgulok is. Hát az elmúlt 2 hétben rettenetesen fáradt vagyok, és nem megy túl jól a futás. Félek, hogy hogyan fog menni, de majd meglátjuk. Nekem csak az a lényeg, hogy végigmenjek olyan tempóval, ami jól esik. Sok jó képet tudjak csinálni közben, that's all. Fú, szeretném, hogyha úgy tudnám végigfutni, hogy marad erő a verseny második felére, és nem ilyen teljesen leharcoltan esnék be a célba, ahogy mostanában szoktam, hanem így még combosan, erősen. Én azért jöttem, mert Esztivel itt volt az első közös nyaralásunk, és én nagyon-nagyon szeretem Zábjakot, ezt a mikrokörnyezetet, ami itt van, a fákat, a hegyeket, és ezt szerettem volna újraélni. Ja, jó lesz! Szerettem volna azt a 20 kilométert jól esően lefutni, ami a 65 kilométeres szakasznak az eleje, és ilyen fensíkos részen megy át, és utána meg valahogy megküzdök a többivel. Bravo, bravo! Azzal lennék a legelégedettebb, hogyha ezt így mind együtt egy ilyen falkába futnánk le, és ilyen módon egy közös élmény lenne, de mivel ez egy verseny, tudom, hogy ezt itt nem lehet. Azzal lennék elégedett, hogyha tudnám teljesíteni a távot, igazából ennyi. Hogyha beérek szintidőn belül, és ebbe nem török bele, akkor azzal elégedett lesz. Hajrá! Repülő! Just for the record, lefelé jövet, kibasztam a bal bokám. Jó az idő, élünk, mozgunk, csináljuk. Krisztián Magyarszki! Pa, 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 pa. Hombre! I see you next year in the same place? Maybe yes. Maybe yes? Mondjak még. Aha.